Megmutatjuk babának, hogy működik. Nézd meg, baba! Bugócsiga. Ezt fogd meg. Csík. Húzd meg az ujjaddal, ezt húzd meg. Ezt húzd meg. No! Még egyszer? Megfogod? Fogd meg. Nem. Fogd meg nyugodtan. És ezt húzd meg. Megfogod? Nem kell félni. Csak kis propeller. Igen. Oda is. Tessék? Tessék? Ügyes vagy, te csináltad. Látod? Ügyes vagy. Jej, tapsi, tapsi! Tapsi, tapsi! Ne, meg. Fúj, meg. Tapsi, tapsi! Ez a löty hozzá. Tapsi, tapsi! Nem, ez nagyon izgalmas. Ebbe van, igen, ebbe kell beletenni. De ne nyújj bele. Ne nyújj bele, mert látod, szappanos a víz. Ne. Ojjajjaj! Csak nem mérgesek lettünk. Csak nem. Ezt is kipróbáljuk. Ez nem szokott olyan jó lenni. Ez is működik. Ez is működik. Új. Na ennyi.